eszközök. Itt elhangzott ugye, hogy kezdők és haladók, fémkard, illetve egy ilyen puha kard. A kezdővíváson, amikor még az emberek nem igazán tudnak vívni, akkor ilyen szivacsal bevont fa alapon van egy ilyen gyakorlókard. Ez nagyon jó szintén kezdővívás és csatákra, amikor mit tudom én, 10 neki mennek 10 másiknak, na hát ott ugye fémeszközökről szól nem lehet, viszont ahogy halad az ember, sajnos ez már nem alkalmas azokra a gyors technikákra, nem pattan a két gyakorló fegyver egymáson, mint a fémen nem csúszik. Ott már nagyon fontos az, hogy könnyű, gyors és nagyon hiteles kardok legyenek. Ez igaz a méretre, a súlyra, tehát egy jó kard olyan 1,6 kiló körül van, ha sokkal nehezebb, már nem lehet vele úgy dolgozni, úgy átvinni a súlypontokat, úgy vívni, ha nem lehet megállítani. A nagyon-nagyon könnyű kardok meg azt az illúziót keltik, hogy a támadás az jó volt, pedig gyorsnak gyors volt, de hát nem volt benne erő, nem volt benne test, és a haladó edzésen, a haladó víváson már ezt kell megtanulni, hogy egy jó karddal, jó irányból, jó szögből megcsinálj egy támadást, és utána erre reagálj, vagy ezekből kombinációkat kihoz. Ez a későbbi tananyag. Az alapok, az ütések, lépések. Mikor ér célba mondjuk egy haladónál a támadás? Mikor van találat? Haladónál, ha vívómaszkot visel, ott leginkább technikára szoktunk gyakorolni, ott végig lehet csinálni a technikát, üss egyet előre, ha ezt kicsit kitolja oldalra, akkor szúrj rá a maszkra, és ez be van fejezve, ez egy jó kivitelezett technika volt, itt lehet a sebességet egy kicsit emelni, és ezáltal gyakorolja a hiteles vívást. A kezdőknél a gyakorló karddal viszont már az is jó, ha találat nélkül el tudja találni. Tehát ha ő nem sérül meg, de úgy tud 2-3 találatot a másiknak bevinni, legtöbbször fejre, testre, de itt nagyon sok mindent meg lehet határozni. Vannak különböző vívásrendszerek, vívó-torna szabályok, amikor az emberi testet felosztják található felületnek és nem érvényes felületnek, vagy éppen pontokra, amikor különböző testrészek különböző pontot érnek, egy fej 3-at, a test 2-t, a kezek 1-et, és így el lehet menni pontokra akár 20 pontig is. Ebből is vannak nagyon szép korabeli feljegyzések, milyen vívórendszerek vannak, vagy éppen vívómesterek, igaz fémkarddal, de ugyanígy pontrendszerre, hogy vívtak egymással 50 pontig. Itt is egy kicsit ez párhuzamosan megy a igazi vívás a csaták világával is. A csatában is, hogyha valakit eltaláltak, egy súlyos sérülést kapott, akkor se állt meg azonnal, ő még visszaütött, ő még visszatámadott, tehát egy jó vívó az úgy győz le másokat, hogy ő közben nem sérül meg semmiképpen. A mai vívásban, meg sok ilyen harcművészetben az nyer, aki előbb talál, függetlenül attól, hogy utána őt is eltalálják. Az igazi életben viszont azért, ha hiába találok el valakit, ha utána visszafelé kapok egy még nagyobbat, de hogy menjen a küzdelem, hogy azért nem mindig az legyen, hogy egy találatig megy, és azt nézzük meg, itt lehet, ha a kezemet eltalálják, az ugye mégse olyan súlyos, mintha a fejét csapnák meg valakinek. Tehát, ha jól értem, akkor vannak kódexek, vannak stílusok, és annak más és más szabályrendszere. Így van, vannak a korabeli időkből ugye kézzel írott vívókódexek, sajnos ebből nagyon kevés van, a nyomtatással már vívókönyvek jelentek meg, ebből már több van, főleg a 16.-17. század, és főleg a német nyelvterületen. Németek azok ilyen precízek voltak, és nagyon szerettek írni. Olaszországból van egy-kettő, később még Franciaországból, Magyarországról sajnos egyetlen egy vívókönyv nem maradt fenn. Utalások viszont vannak, hogy Magyarországon tanultak vívómesterek, vagy éppen, hogy a más párbajokat vívtak a törökökkel is, valahol csak meg kellett tanulniuk harcolni, vívni, és az biztos, hogy egy nagyon jól szervezett, nagyon szép rendszerben, de a különbségek azok nem mindig olyan apróak, mert teljesen más filozófiát ölelnek fel, hogy mi alapján és hogyan kell mozogni, mi a fontos egy vívásban. Legegyszerűbben, ha simán támadnak az emberre, jobbra indulj el, vagy balra egy ugyanolyan támadásra, egy teljesen ugyanolyanra. Az egyik vívó filozófia szerint menj balra, és onnan kell megoldanod, megvan a oka, hogy miért, a másik meg azt mondja, hogy tér ki jobbra, és onnan. A kettőt azt szinte egy napon nem lehet említeni, és a legszebb ebben a különböző fegyvernemek, a hosszú kard, a egykezes kard, a láncsa, a kard és pajzs, a rapír használat, és később, hogy a 17. században ebből már 100 meg 100 fajta és válfaj alakult ki. Tulajdonképpen mi kell mindenhez? Tehát erő, koncentráció, aztán türelem. Hát ebből talán a legfontosabb a türelem, de igazából elszántság és a cél. Mégiscsak több mint 1 kiló ez a kard. Az igaz, de hát vannak olyan lányok is közöttünk, csekély 45-50 kilóval, akik teljesen jól tudják forgatni és kezelni a kardot. Ennek a rendes kardoknak ugye nagyon jó súlypontja van, tehát ez nem nehéz, kicsit hozzáerősödnek, de hogy valaki vívást tanuljon, ott meg kell lenni annak a célnak, hogy ő meg akar tanulni vívni, és emellett pontosan tudja, hogy mi van mögötte, hogy egy kicsit bátrabb is lesz, jobb lesz a
kiállása, nem lesz benne annyi félelem, mert hát ugye a gyakorlákösben megütik. Ilyet pedig a mai világban az ember nagyon nem szok meg, hogy őt megütik, de itt egy kicsit megszokhatja, hogy megütöttek, és semmi nem történt, visszaütök, támadok. És ezt mind nem rossz szándékkal, nem azért, hogy bántsa a másikat. Megtanul vívni, és ha megvan az elszántsága, ereje és kitartása, akkor egyrészt meg fogja tanulni a technikákat, másrészt meg a saját harcművészetét, a saját önismeretét, a önbizalmát is növelni fogja. És inkább ez a cél manapság, az, hogy valakinek megtanítsunk egy nagyon jó, pontos 15. századi technikát, az jó dolog, de nekem azért mégis jobb az, amikor látom a fiatalokon, meg az embereken, hogy egy kicsit az önbizalmuk, az önismeretük, önuralmuk is megnő. Hogy látják munkon, hogy meg tudom csinálni, és nem vagyok gyenge, és nem vagyok gyáva.